Szellővel, Heller Szabó Anna Liptonkával. Igen. Az előző a Sikovany Zsófia amúgy egy héttel ezelőtt Csongrád megyei ifjúsági bajnok lett, nem ezzel a lóval, és nem ilyen kár. Szűkkel ló a pályán. Nagy ló. Mondtam, hogy nem is olyan egyszerű dolog, mert csak látni, hogy itt is éppen, hogy csak elérte a karikát. Hát kellően közel kell menni, hogy a karikát elérje a lovas, és ott kell megállni, mert ha előbb vagy hátrább van, akkor már nem éri el. Igen. Igen. Na, jó galop benne. Ott ment a Orpheus Szalvilága, Tátán. Hát ez nagyon jó, igen. Neki jó a ló, de ne tessék bele